Sziasztok, Szabó Tamás vagyok. Szeretném megmutatni, hogy hogyan lehet okostelefonnal oda navigálni a horgásztavakhoz, amik az oldalainkon fenn vannak. Ehhez először is válasszunk ki egy horgásztavat. Kezdjük úgy, hogy bemegyünk a horgásztavak menüpontba, lenyitjuk a részletes keresőt, kiválasztjuk, hogy mondjuk milyen halfajokra vagyunk kíváncsiak, milyen horgászmódszerrel szeretnénk horgászni. Rákeresünk, kapunk egy pár tavat, mondjuk ránézzünk az elsőre, itt ez a gyarmati horgásztó, megnyitjuk, itt megtalálunk minden adatot a horgásztóról, és itt található egy QR kód. Ez egy ilyen kicsit homályos dolog így azoknál, akik még most kezdenek el használni okostelefonokat. Ez egy ilyen azonosító, amivel például azt is meg lehet oldani, hogyha most a telefonunkkal ezt beazonosítjuk, akkor egy útvonalat tervezzen nekünk ide a telefon. Tehát szükségünk van egy alkalmazásra az okostelefonra, ami például lehet egy ilyen QR Droid nevű, de számos másik van, teljesen de mit használ az ember. Annyit kell mindössze csinálni, feltelepítjük az alkalmazást, fogjuk a telefonunkat, elindítjuk az alkalmazást, mondjuk így, reméljük, hogy elindult, egyszerűen ráállítjuk a QR kódra a telefont, a telefon egyből felismeri, kiválasztjuk itt azt, hogy térképet szeretnénk. Nyilván ez minden programnál kicsit más, de a lényeg ugyanaz. Kiválaszthatjuk a Google-nek az útvonaltervénél, hogy milyen eszközzel szeretnénk menni. Itt autó, megnyomjuk, hogy útvonaltervezés. Kicsit gondolkodik, betölt a program, és már látjuk is, hogy megtervezte az útvonalat. Hát ez innen Sziget-Szent Miklósról indul. És még azt is meg tudjuk csinálni, hogy jobb felül itt van egy kis háromszög, ami konkrétan a navigáció. Ez elindul a navigáció, és igazából nincs más dolgunk, mint beülni az autóba, és már mehetünk is a tóhoz. Ennyi, megvan az útvonal. Igazából ennyi lett volna, és csak azt szerettem volna bemutatni, hogy milyen praktikusan lehet útvonalat tervezni a QR kód segítségével. Sziasztok!